Szia, Cassidy! Hello! Örülök, hogy itt láthatlak a Mondokonon. Kicsit mesélnél a Dream Hackről, mert hallottam, hogy egy szuper helyezést értél el, és kíváncsi vagyok, hogy milyen ez a kon, a Mondokonhoz képest, mennyivel másabb, és majd a cosplayedről is mesélnél. Hát maga a kon teljesen más, mint a Mondo, mert ez alapvetően egy ilyen óriási LAN-party, tehát több ezer számítógépet kell elképzelni, különböző zónák vannak, van, ahol egy nagy teremben nagyon sokan vannak, és az a zajos terem, van egy ugyanakkor, amiben szerintem volt vagy 2000 gép, vagy nem, nagyon sok. És az volt például a Chilles szoba, ott nagyon csönd volt, nem volt semmilyen műsor, és még több hely volt, voltak ilyen VIP részlegek, amik közel voltak valamelyik bajnokságnak a színpadához, illetve nagyon durva nemzetközi bajnokságokat tartanak. Mi például egy Heroes of the Storm meccset néztünk, ott ez valami nyári bajnokság volt, és Korea-Kína versenyző, tehát Korea versus Kína versenyt látunk, és baromi jó volt. Tehát, meg az egész ilyen, nagyon olyan volt, mint egy ilyen aréna. Tehát amit látunk, hogy néz ki egy LOL döntő, ez pont olyan volt, csak egy picit kisebb színpaddal, de ez alapvetően ugye erről szól ez a rendezvény, plusz kezdik behozni a cosplay. Tehát, hogy azt hiszem, hogy 2 éve volt ott Maria Jahan először, aztán volt ő még egyszer, de akkor kezdődött el egyáltalán ott a cosplayes szekció. És milyen ott a cosplay felhozatal? Csak játékokból öltöznek be, de azért vannak animések is. Kifejezetten, tehát ide egy ember volt Star Warsból, egy nagyon cuki öreg Luke, nagyon aranyos volt, de egyébként így más nem is rémlik, hogy fiam, mert ugye mindenki a rendezvény koncepciója miatt játékból öltözött be alapvetően. És te milyen cosplay-el indultál itt? Én az Overwatchból Widowmaker voltam. És mennyi ideig tartod ezt a cosplayt elkészítened? Hát nem sok, egy ilyen nagyon durván intenzív 2 hét mondjuk. Tehát tényleg az, hogy napi 6 óra alvás, vagy 3, az nagyon jó ütemesen meg volt, tehát mindig így 3 óra után fölkeltem, vagy 6 után, tehát ez meg volt, és akkor úgy folyamatosan. Tehát, és itt kint a versenyen ugyanúgy szét volt választva a pref meg a craftsmanship, mint itthon, vagy itt egybe volt minden? Nem, ott az volt a fura, hogy én saját zenét küldtem be, illetve egy barátnőm is, aki kihívott, ő Aken a cosplay egyébként, és mi saját zenét küldtünk be, és minket úgy konferáltak fel, hogy ez performance, tehát hogy látszott, hogy még az elején vannak ennek az egésznek, és azért aki vitt saját zenét, őt meg perfként konferálták föl, a többieknek meg benyomtak valamilyen egységes zenét, és csak úgy pózoltak. Tehát ugye ott még nagyon az elején van, de szerintem azon a rendezvényen nem is nagyon van szükség arra, hogy külön perf legyen, mert ott úgyis a játékok, a bajnokságok, illetve maga a LAN-party az a lényeg. És a zsűrizés hogy zajlott? Kik voltak a zsűrikben, illetve hogy volt a pontozás? Hát most sajnos nem volt meghívott ilyen amerikai vendég, mint a Jahan, jó lett volna. Egy nagyon kedves cosplayes lány, akit most ismertem meg így a munkáit, ő volt, tehát ő egy helyi, egy svéd lány, ő volt a zsűriben, illetve még volt egy lány, egy rózsaszín hajú, de nem tudom, hogy ki volt, szerintem valami helyi divattervező lány lehetett, ez nem volt annyira tiszta, illetve Martin Wong volt, de ő meg valamiért csak a színpadon nézte a produkciókat. Tehát volt egy külön zsűrizés, ahol ott volt minden cosplay, és akkor egyesével így oda totyogtunk az asztalhoz, és még az volt a fura, hogy egyébként a jelentkezésben le volt írva, hogy nem muszáj ott a zsűrizésnél fölvenni a ruhát, hanem akár utána is bele lehet bújni, elég, hogyha válfáról megmutatod. Tehát ez így zajlott, illetve hát a helyi svéd lány, ő még szintén ott volt a színpadon is, és megnézte, meg egy helyi énekes lány volt a színpadi zsűriben. Ez így ketté volt bontva, kicsit fura volt. És mennyire voltak kemények, vagy hát, hogy mondjam, technikások a cosplayek, amik elkészültek és a versenyen indult? Az első helyezett, őróla ott tudtam meg, hogy már nagyon sokszor indult, és mindig szerzett egy helyezést, tehát ő neki ez egy ilyen nagyon nagy kör volt, mire megnyerte, de állati jó volt. Tehát ott volt maszkírozás, vagy hát nem pont arcon, de például a keze ilyen gumiszerű öntvények voltak, a parókája az világbajnok, nagyon sok öntés volt rajta, csiszolás, varrás, belül körbe világított egy LED sor, óriási lencséje volt, tehát ez nagyon-nagyon ütős, még a cipője is fantasztikusan nézett ki, tehát ő
nagyon sok technikát használt, és azt hiszem, hogy ez a legjobb, hogyha egy ruha nem csak varrott, nem csak páncél, hanem úgy minden van benne, és ő ezt nagyon kimaxolta. És ez Svédországban volt ez a rendezvény, hogy tudtál ide kijutni, vagy mik a feltételek, hogyha mondjuk valaki ki szeretne menni, ugyanígy ilyen erre a LAN partira, nagy Dreamhackre, mit javasolnál neki, hogy? Gyűjtsön jó sok pénzt össze, mert így ez önköltséges, és a belépő 20 000 forintnak megfelelő korona. Tehát azért ez egy elég vaskos buli volt, mi már tavaly óta terveztük. Tavaly úgy gondoltuk, hogy kimegyünk majd tavaly ősszel, aztán az nem jött össze persze, és akkor mostanáig tolódott. Tehát igazából ezt mondanám meg ott kín, ez a barátnőm is mondta, hogy ő ugye kínnel már nagyon régóta tudja az árakat, és mondta, hogy ahhoz képest még olcsó is maga a hely, ott a kaja opció, de egyébként egy elég drága buli, viszont abszolút megéri, mert nagyon más az egész, még nagyon jó cosplayeket lehet látni, tehát nincsenek annyian, tehát mondjuk volt maximum 25 ember cosplayes, vagy 30 talán, de nagyon izgalmas mindig külföldön az újakat látni, mert minden országban mások a preferált anyagok, másokat tudnak beszerezni egyáltalán, és emiatt szerintem mindenképp érdemes, csak nem egy olcsó. Megkockáztatom, hogy Londonnal vetekszik, vagy drágább is talán. És mennél még ide a Dreamhackre? Szerintem a Jinx-el megyek is majd, mert ugye most Eurocosplayeltem volna, nem készültem, és... Külön díjas voltál, ugye? Külön díjas? Vagy hát az ilyen, tehát úgy volt, hogy volt első, második, harmadik, meg Best in Show, meg volt még egy lány, aki nem volt kiírva az a díjazás a weboldalon, de elég durva, mert ő meg egy Alienware számítógépet nyert, aki egyébként, tehát az a cég az egyik fő szponzora volt a rendezvénynek, és csak úgy így hozzávágtak egy Alienware gépet, tehát így jó. Elég passzák a díjak. Akkor te a Best in Show díjat hoztad el végül. Igen. Hát gratulálok hozzá, és remélem, hogy legközelebb is ugyanilyen sikeresen fogsz szerepelni. Hát én is. És sok sikert, és köszönöm szépen az Köszönöm interjút. én is. Hello!